Miért az Seychelle-szigetek? Mert ez maga a földi mennyország vakítóan fehér homokkal, gyönyörű kék tengerrel, pálmavákkal, gránitsziklákkal, óriás teknesőkkel, ez azoknak ajánlott, akik elvonulnának a világ elől. George már 130 plusz. Sziasztok, tartsatok velünk a Seychelle-szigetekre. A British Airways-el utazunk Londonból, Doháig az út 6,4 órás lesz. Az út során kaptunk pokrócot, párnát, fülhallgatót, illetve ételt és italt is. Szerintem megérkeztünk Dohába, mert ha jól láttam, itt van alattunk a dohai Form 1-es pálya, és ha jól tudom, akkor itt éjszakai verseny zajlik, és hát meg kell hagyni, nagyon jól néz ki innen fentről. Megérkeztünk Katar fővárosába, Dohába, este 3:11 van, és hajnali 2 óra 50 perckor indulunk tovább a Seychelle-szigetekre a Qatar Airways-szel. Ez az első alkalom ezen a reptéren, jó puccosnak tűnik, és hát van itt egy nagyon zöld trópusi kert is, ilyet eddig csak a szingapúri reptéren lehetett látni. Itt 6000 négyzetméteren terül el, 3000 fa és 25 000 cserjétve virág található itt, és van egy kis szökőkút is. Elindultunk a Seychelle-szigetekre, és hát ez az első alkalom a Qatar Airways-szel. Azt kell mondjam, hogy mind az ételek, mind pedig a fedélzeti kiszolgálás nekünk nagyon nem tetszett. Megérkeztünk a Seychelle-szigetekre. Hasznos információ, hogy a Seychelle-szigetekre online utazási engedélyt kell kérni, ezt a belépés megelőző 30 napban lehet megtenni, és a légitársaságok beszálláskor ellenőrzik. A e-mailben megküldik az utazási engedélyt, azt hozzáteszem, hogy tőlünk senki nem kérte az utazásunk alatt. Mi Mahé, Pralin, Ladig és Teros szigetét fogjuk felfedezni 9 nap alatt. Mielőtt elindulunk a resortba, veszünk ki pénzt az automatából, de látok itt pénzváltót is, hogy azt jobban preferáljátok. Vennem kell naptájat, ugyanis otthon hagytam. Most már indulunk a resortba, mi ezt a taxit online foglaltuk előző nap. A Four Seasons Resort, ahol megszállunk, az egy 45 perces autózása van a reptértől, Mahé szigetének délnyugati partján, a Petit öbölben található. Végre megérkeztünk a resortba, meg fogtok lepődni, nagyon szerventinesek az utak. Ezt nézzétek, milyen gyönyörű a lobby, és hát a kilátás az öbölre az, ami csodálatos. Kedveskedtek nekünk kókuszdióval és nedves törölközővel is, hogy felfrissüljünk. Ez a resort több mint 170 hektáros dzsungel, és hát a golfkocsi szolgáltatás ingyenes. Most levitetjük magunkat a villánkhoz, mert amúgy fogalmunk sincs, hogy hol található. Én már látom a medencénket, úgyhogy gyertek nézzük meg belülről is, hogy milyen. Sziasztok, megérkeztünk a Seychelle-szigetekre, és már be is csekkoltunk a Four Seasons Resortba, meg is mutatom. A 13. évfordulónkat ünnepeljük, és hát, hogy látom, nagyon szépen kidekorálták a kis faházunkat. Látom, bekészítették a memóriaalbos párnákat is, mindig szoktam kérni, ez ingyenes szolgáltatás itt. Szerintem a fürdő a villa egyik legszebb része, rálátni innen a medencére, illetve a dzsungelre, ami körbevesz minket. Kertőnézővillát kapunk, nagyon hangulatos, van kinti medencénk, van kinti zuhanyzó is, úgyhogy csodaklasz. Évfordulónkra kaptunk egy tortát is, hát meg kell enni, ha már megkaptuk, elég gejnek tűnik amúgy, meglehetősen finom volt, habkönnyű, és egyáltalán nem volt cukrozott. A gyümölcstál is jól néz ki. Gyönyörű ez a sárkánygyümölcs, amit kaptunk. Ez amúgy egy trópusi kaktuszféle termésem. Az utazással annyit, hogy Londonból érkeztünk, a British Airways-el, majd Dohába, Katar fővárosába átszálltunk, ahonnan pedig a Qatar Airways-en folytattuk az utunkat. Az út 14 órás volt, összvisz, ettünk, ittunk jókat, viszonylag hamar eltelt, csendes volt, nem volt semmi probléma, viszont itt Dohában azt hittük, hogy nem érkeztek meg a bőröngyeink, hiszen nagyon sokat kellett rá várni, de aztán minden rendbe ment, úgyhogy most már fürdőruhában vagyunk és élvezzük a nyarat.
Bejelentkezéskor kaptunk egy ilyen kis útmutató füzetet, ami szerintem nagyon hasznos. Tartalmazza például, hogy milyen növényeket, illetve állatokat lehet látni, illetve találni a resort teljes területén, illetve a világ körül, illetve ez egyben egy térkép is, ahol fel van tüntetve az összes villa, étkezési lehetőség, wellness és egyéb hasznos információkat is találtok rajta. Kora délután nem csináltunk semmit, csak pihentünk a kis teraszunkon a medencénél, és hát ez volt az első és az utolsó nap, hogy be volt borulva, illetve hogy szemerkélt az eső, de még így is nagyon meleg volt. Most, hogy kipihentük magunkat, lejöttünk a partra, a Canel étteremben, ez amúgy a resorthoz tartozik, és hát a menü szerint az ételek a mediterrán, illetve a helyi kreol konyha ízét ötvözik. Egészségünkre. Lejöttünk ebédelni, mert Attila már éhes volt. Na és mit rendeltünk? Már én éhes voltam, igen. Tehát van itt tejszínes, parmezános benne, ami meg van bolondítva még egy kis csirkével, illetve traktorgombbal, reszelékkel. Ez itt creole spice-os rizs, illetve egy mild curry, ami szintén csirke. És itt, ahogy elnézem, hát elméletileg ez egy chutney, ami feltételezem, hogy a répa chutney. Visszajöttünk az ebédről, a partról, és úgy döntöttünk, hogy lemegyünk buvárkodni, úgyhogy szerintem ideje elővenni a kis tartáskát, amit az itt létünk alatt használhatunk. Nagyon kis pöpec. Őről is, és ha szeretnétek ilyet, kemény 70 euróért ilyetek lehet. Gyönyörű a resortnak a területen, minden csodálatosan szép. Megérkeztünk a tengerpartra, ami a resorton belül található, és állítólag ez Mahé-sziget legszebb partszakasza. Gyönyörű. Eszméletlenül szép, nem tudok betelni vele. És akkor itt vannak napozóágyak, amiket lehet használni, úgyhogy most keresünk egyet, hogy lehorgonyozzunk. Itt a parton a vendégeknek jár ingyenes nyugály, törölközővel, hűtött táska vízzel, de ha nem vagytok szálló vendégek, akkor is bejöhettek a resort tengerparti részére, és a szigeteken minden resortnak nyilvános a tengerpartja, csak a Security Gate-nél kell magatokat regisztrálni. Látok szart se. Nem, még megy. De mindegy. Elég nagy volt a sodrás ebben az öbölben, most, hogy búvárkodtunk, viszont láttunk pár gyönyörű halat. Jut eszembe, hogy itt a resortban és máshol is a resorton kívül fizethettek euróval, tehát nagyon sok helyen euróval vannak megadva az árak. A dollárt is elfogadják, kártyás fizetésre is van lehetőség nagyon sok helyen, de azért legyen nálatok helyi Seychelles-szigeteki ruppia is. Teknokás, itt vannak rákok, de itt van egy.
Olyan, mintha játszanának. Gyönyörű ez a partszakasz, egyszerűen nem lehet betelni vele, és most, hogy megy le a nap, így is lehet látni, milyen gyönyörű az óceán, gyönyörű színekben pompázik. Megnéztük a naplementét, úgyhogy most már visszatértünk a kis házikunkba. Ati, hogy látjátok, el van, mint a befőtt. Mik lent voltunk a parton, a takarító személyzet megcsinálta az ingyenes turn-down szervizt. Ez amúgy azt jelenti, hogy kitakarítanak, beágyaznak, törölközöket cserélnek, behúzzák a sötétítőket, beállítják az éjszakai világítást, bekészítik a papucsot, a vizet az ágy mellé, és kisebb ajándékokat hagynak. Ahogy láttam, most kaptunk házi készítésű banánchipset. Még van egy kis vendégünk. Eljöttünk ebbe az ázsiai étterembe vacsizni, ez a resorton belül van, és hát Ati rendelt táj marhahúsos rüst, én csirkés tájtésztát, nagyon finom voltam, hogy mindkettő. Desszertnek fagyikelyhet rendeltünk, ez tényleg az a ronda de finom kategória. Második napunkon szigettúrára mentünk, amit a viatoron fizettem be. Első megállunk Pralin szigete, ami 1,4 órás hajóútra van Mahétól. Csupa rossz dolgot olvastam erről a hajóútról, hogy mindenki rosszul van, és hát beigazolódott. Ha nyomon követitek a kalandjaimat, akkor tudjátok, hogy hányos fajta vagyok, és mivel nagyon sok rémisztő dolgot olvastam, mind magyar, mind külföldi oldalakon, nagyon felkészültem, tehát bevettem hányinger elleni gyógyszert, gyömbéres nyalókát is hoztam magammal, illetve kifejezetten erre az útra vettünk elektromos akupresszúrás csuklópántot, használt, de még így is hánytam sajnos. Még van egy kérdésére, ha gondolod, akkor de egy nekem dupla dózis. Oké. Nem túl későn vettem be? Nem túl későn vettem be? Jó lesz, 5 perc. Kevesebb, mint 5 perc alatt van. De érezni is fogod, jobb kedved lesz, akkor hatod. Már ha röhögözött volt. Köszönöm szépen. Nem kell hazáig cipelni. Nem kell hazáig cipelni. Érkezés után eléggé melyegtem, de hát egyszer járunk itt, úgyhogy kocsiba pattantunk, és elhoztak minket ide a Május völgyében lévő parkolóba. Itt bemutatták a Coco de Mert, azaz a tengeri kókuszdiót, amiről a sziget ismert, és csak itt terem. Magja a legnagyobb a világon, vannak női, illetve férfi egyedek. Ott az egyik kis busszal jöttünk, itt van a parkoló, és akkor le lehet menni a partra. Ez a tengerparti szakasz, ahol most vagyunk, Pralin sziget legszebbje, és a sziget északnyugati partján találjátok. Sziasztok, megérkeztünk Pralin szigetére, és azt kell mondjam, hogy a hajót is katasztrófális volt, és feljött jobbra. Hánytam, mikor megérkeztünk, még akkor is, nem vagyok jól, és még vár ránk egy hajóút, vagyunk szigetére, és már onnan vissza Mahéra. Úgyhogy ha ti is hányosok vagytok, akkor nem biztos, hogy nektek kell jönni, de bár a látom vízvédik. Ati legalább élvezi, azt mondja, hogy nagyon kellemes a víz, és hát gyönyörű. Eszméletlenül szép. Csak ez a fránya hajóút nem lenne. Amúgy repülőlevelre is lehet jönni, azt mondták, hogy ez szuperzardítva. Gyönyörű, nem? És nagyon jó. Sodrás is nagyon jó. Szinte minden tökéletes. Csak a hajóút nem lenne. Hát a hajóút az extrém. Gyönyörű. Nem azt mondom, hogy nincsen durvább, de a hajóutat azt ki lehetett volna hagyni. Hát érdemesebb még ha drágább is, érdemesebb elgondolkodni a helikopterúton. Miután megérkeztünk a partra, teljesen elnyomott az álom. Hát gondolom a hányinger elleni gyógyszer most hatott. Kicsit
később, mint kellett volna, és hát bealudtam egy fél órára. Pralin szigetét, amely a 18. században Pálma szigetként hívták, gondolom a híres kókuszpálmájuk miatt, majd pedig átnevezték, méghozzá egy francia diplomatáról kapta meg az új nevét, így lett Pralin. Következő megállónk Ladik szigete, ami Pralintól egy 15 perces hajóútra található. Átértünk Ladik szigetére, megint hánytam, pedig csak 15 perces volt az út, most pedig már biciklit béreltünk, és így járjuk a szigetet. Ebben az étteremben van a svéd asztalos ebédünk, ami a Viator programárában benne van. Elég keveset ettem a hány ingere miatt, de megmutatom, hogy mi az, amiből lehet választani. Helyi kreol különlegességek, ami amúgy az afrikai, ázsiai és az európai konyha keveréke. Előszeretettel használják a kókusz, csilit, illetve a gyömbért, és sok-sok indiai jellegű fűszert. Többnyire rizssel, lencsével és salátával tálalják a főételeket, mint tengeri herkentyűk, illetve indiai köris jellegű ételek, akár csirkével vagy marhával. Óriás teknősök vannak itt. Kis érdekesség, hogy Ladik sziget nevét francia felfedezők egyik hajójáról kaptam 1768-ban, ugyanis ők voltak az elsők, akik egy kis települést hoztak létre afrikai rabszolgákkal. Ha biciklivel vagytok, itt le tudtok parkolni, és aztán le lehet menni a partra. Úristen! Gyönyörű! Megérkeztünk. Láttatok már cicát kókusz tenni?
itt egy parányi kis temető is. Most már megyünk leadni a bicikliket, aztán irány a hajó, küzdelem az életemért. Hangokból ítélve visszaértünk a központba. Hiszitek vagy sem, de 115 szigetből állnak a Seychelles-szigetek. Mahi a legnagyobb, Praslin a második, és Ladig a harmadik legnagyobb sziget. És a szigeteken 3 hivatalos nyelv van, ugye a Seychelles-szigeteki kreol, a francia, illetve az angol, és szinte mindenki beszéli ezeket a nyelveket. Ez a nagy banzájam ugye a választások miatt van. Tegnap volt az eredményhirdetés, úgyhogy most úr kormányfőjük lett. Úgyhogy most parti van. Visszaértünk a kikötőbe. Az ott a hajó, ami tönkre teszi az életemet. Innen még 1 óra 15, vagy 1 óra 30 perc vissza a Mahi szigetére. Remélem túlélem. Hazaérkeztünk az egész napos programról, nagyon szép volt, gyönyörű helyeken jártunk, viszont jó úgymond itthon lenni, kimerítő volt a nap, hazafelé is hánytam, 1,5 órás volt az út visszafelé Mahira. Rendeltünk vacsit, mert az egész napi hányattatás után nem volt erőm elmenni enni. Úgyhogy Attila burgert, én pedig pizzát kértem. Jól néz ki. első csúnya. Meg van pakolva rendesen. Jó étvágya. Finom? Jó reggelt, kint vagyunk már a reptéren, itt a belföldi terminálon. Nagyon picike, és hát innen indul a gépünk Teros szigetére, ahol a következő 5 napot fogjuk tölteni. Elindultunk a kis gépünkhöz, ami átvisz minket Teros szigetére. Az út az 35 perc lesz. Remélhetőleg minden jól fog menni. Jó, nagy. Már látom Teros szigetét, és hogy miért jöttünk ide, mert itt csak egyetlen egy resort található, a Four Seasons privát szigetének ad otthon, kevés turistával és olyan igazi lakatlan sziget feelinggel. Pineapple and mint. Thank you. Cheers.
Tartsatok velünk a következő napokban is, Bicóval felfedezzük ezt a gyönyörű szigetet, de még Mahi szigetére is visszatérünk pár napra.